Sziasztok srácok, én Benni vagyok, és most játszani fogunk Skibidi-Dobot a Robloxban. Hogyha tetszik ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, meg iratkozzatok fel. 100 like-nál jön a következő rész. Na, kezdjünk bele. Itt vagyunk, amúgy annyi a játék, hogy öldösni kell a Skibidi-Dobokat. És amúgy ennyi az egész. Azt hiszem 26-nál tartunk, vagy 25-nél, mindjárt meglátom, ezt a kört megöljük. Azt gondoltam, hogy mondjuk úgy elmegyünk, hát 35-ig